Sok szeretettel köszöntöm a sajtó megjelent munkatársait mai sajtótájékoztatónkon, melynek témája a Mi Hazánk Mozgalom bemutatja Egri polgármester jelöltjét is. 2019 óta én azt gondolom, hogy a Mi Hazánk Mozgalom lényeges erősödésen ment keresztül. Ez bizonyítja, hogy 2022-ben parlamenti párttá váltunk, és azóta is folyamatosan erősödünk, hiszen mára elmondható, hogy a fiatalok körében a legnépszerűbb párt vagyunk, megelőzve a jelenleg regnáló kormánypártot is. Vidéken mi vagyunk a legnépszerűbb ellenzéki párt, és összességében a harmadik legerősebb párt vagyunk az országban. Ez bizakodásra ad okot, hiszen lassan az ellenzék vezető erejévé kell, hogy váljunk, mivel a mi mutatóink azok folyamatos javulást és emelkedést mutatnak, még például a második legerősebb párt, a legerősebb ellenzéki párt, a DK, az pedig úgy néz ki, hogy megtorpant ebbe a növekedésbe, és hát ezt kihasználva szeretnénk itt a nemzeti oldal fellegvárában, Egerben is még jobban megerősíteni a pozíciónkat. Erre kiváló bajtársunk, dr. Pápai Ákos a legalkalmasabb személy, hiszen régi harcostárs, még a jobbikos időből ismerjük őt, jelenleg Eger közgyűlésének a tagja, és talán mondhatom, hogy egyik legaktívabb képviselője, és én azt gondolom, hogy ezt az elánt, ezt ő a jövőben is fenn fogja tartani, és Eger város és az egriek érdekében mindent meg fog tenni annak érdekében, hogy Eger ne csak egy szép, de élhető és jó kis város legyen. De hát nem akarom lelőni a program pontjait, ezt majd polgármester jelölt úr el fogja mondani. A cél természetesen, amit kitűztünk, hogyha lehetséges, hogy a jelenlegi egy képviselőnknek a létszámát, azt mindenképpen megduplázzuk, ez lenne a cél. Én nagyon örülnék neki, hogyha 2024. júniusában egy nagyon eredményes helyhatósági választáson és egy Európa parlamenti választáson, vagy egy megyei választáson a Mi Hazánk Mozgalom még tovább erősíteni a pozícióját. Én azt gondolom, hogy a sok munka meg fogja hozni a gyümölcsét, mi így állunk hozzá, úgyhogy várjuk a kampányt, és teljes messzélességgel vetjük bele magunkat. Ákos, átadnám a szót, kérlek, hozd meg te is a gondolataidat. Rendkívül nehéz időszak áll mögöttünk, de azt is el lehet mondani, mint Egri lakos, és a város ügyeit ismerő képviselő, hogy rendkívül ennél is nehezebb időszak áll előttünk. Kevésbé köztudomású tény az, hogy az elmúlt 4 évben összesen 10 milliárd forinttal kapott kevesebb központi költségvetésbeli normatív, és hangsúlyozom normatív támogatást Egerváros. Csak úgy egyébként, mint az összes megyei város is visszafogottabban kapott a költségvetésből erőforrásokat. A költségvetési tervezés a központi költségvetésbe azt prognosztizálja, hogy további 20% elvonás várható az önkormányzati szektorba. Tehát elsősorban a programunknak a központi eleme az, hogy ehhez a körülményekhez hogyan tud Eger úgy alkalmazkodni, hogy a lehető legkevésbé látszódjon az egriek számára. Ez a rendkívül nehéz körülmény. Azt gondolom, hogy szinte lehetetlen. Ugyanakkor azt kérem a választópolgároktól, hogy gondoljanak vissza 2019-re, hogy milyen ígéreteket hallottak, milyen vádakat hallottak, akár velünk szemben is, és hogy melyik politikai erőből mi lett, és a úgynevezett elveszett szavazat, az vajon melyik szavazat volt, hogy a kiradott szavazat volt elveszett szavazat, vagy minket vádoltak azzal, hogy a ránk adott szavazat az elveszett szavazat. Na már most azt látjuk, hogy a jelenlegi önkormányzatban gyakorlatilag minden más pártra leadott szavazat az igazán elveszett szavazat. Összevesztek, szétestek, gyakorlatilag a végüket járják. Egyedüli masszív és stabil erő, a Mi Hazánk Mozgalom. És még egy nagyon fontos dolgot kérek a választópolgároktól. Amint azt látják, hogy 20-30-40 darabnál több óriás plakától hirdetnek valakit, az legyen gyanús. Mert ott van erőforrás anyagilag, és gondolják át, hogy az honnan van. Gondolják át azon túl, hogy a színes szagos, szép, több oldalas szórólapok mögött mi van. Amit kaptak ilyen szórólapot, ha még megvan, vegyék elő, és gondolják át elolvasástan, mi az, amit ebből ők kaptak. Tehát azt kérem a választóktól, hogy a felszín helyett nézzenek a mélybe, és nézzék meg valójában milyen a helyzet, és mit lehet ebből kihozni.
mert nagyon-nagyon tragikus helyzetben van a város. Én erre a feladatra, ebbe a rendkívül kemény helyzetbe, népszerűtlen és olykor kellemetlen döntést is merjek hozni, erre én vállalkozom, de csak úgy, hogy a település lakói valóban lássák, átlássák, hogy átláthatóság legyen, hogy milyen működés van ebbe a városba, mi mire megy el, milyen fölösleges beruházások vannak adott esetben, és milyen alapvető dolgok nem valósulnak meg. A nem megvalósult területeken, ahol nem tudunk már forrást teremteni, ott a legjobb reményeim szerint a helyi lakosokat, a civileket be fogjuk tudni vonni, akár önkéntes munka formájába, mert nagyon nagy a baj. Ehhez kérem a támogatását és a segítségét az egrieknek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen.